Sziasztok, Király Dani, és ebből a videóban be szeretném mutatni, hát most egy normális elemzéssel fogom kezdeni, de a CV elemzést, ami tuti egy csillag van, de 100% hogy nem lesz 2 csillag, se 3. Ha csak nem valami, most TH8-nak van, 9, 10 is használható, TH valamennyit, háli YouTube. És hát most látható, hogy itt a TH helye van. Ezt most addig csinálom, mert most gyűjtök a Drill 2-re, és vagy a Storage 2-re, Dark Elixir Storage 2, ezért TH-m kívül van, védik 3 Tesla. Láttam videóban, hogy magyar mondta, hogy a köcsögök teszik a Teslájukat a TH mellé. Na hát ez nem vagyok az. És látható, hogy a Dark Elixir középen valamit szédelmezek. Mortár, jó, mondjuk a storage-eim elég rossz helyen vannak, de azok arra ki fog találni valamit. Tehát megcsinálom az iSwapperrel valamelyiket. Hát mint Elixir lesz. Tehát akkor most nem is ez lenne a nagy szám, hanem... Hát akkor emberek, láttuk élőben egy támadást. Nem erre számítottam, de azért nézzük. Nem tudjátok mindent. Akit érdekel, ezt... Mindegy. Ezt levideózom és meg fogom vágni. Szerintem. És 2 videóra rakom fel. Ellenfél támad Clanworldba. Nem jó net. És szerintem most marad le egy idővel. Hogy ne az eredményt lássuk, ne lássuk már az eredményt. Az elég szép mozdulatokra vizárat csinálja 10 videót. Villognak a sárkányok a Raidspell miatt. Ez nem elő. Jó, akadozik. Harcol. Hát akkor nézzük meg az én CV-re. Ez most már, azt a régén nyomták le. Ez most már... Megváltoztatni a CV-be. Akkor itt mutatom meg. Primára ott váltottam. Igen. Látod, hogy elég fura. Igen. Ez azért jó, mert itt most tudjátok, itt a storage-ban több mindegy, mi van? Mondjuk egy átlagszámítás majd egy videóban. És és mivel hiába szedik egész külső védelmet, a belsőre nem fognak tudni bejutni. Mert hogyha a TH megmarad, akkor nem lehet 2 csillag, mert a TH második csillag. És nem lehet 100% sem, mert nincs meg a TH és 2 csillag. Tehát ez logikus, ha persze ezt most szerintem nincs olyan sok valamikor megtámadni, de hát akkor itt azért van itt a védelem, hogy skeleton trap mondjuk azért lesz, várok tőlük valamit, hogy leszedjék. Hát nézzük, mérünk most valamit. Sugara pontosan kiírd, jobban előbb érne oda. Tehát a skeleton trapot berakjuk oda, az lehet, hogy meg lesz. Itt volt, jönjünk a skeleton trapot, teszik oda. Ez nem a végleges játék lesz. Most mutatom az előnyeit. Ha innen támad egy csomó gigantok el fognak menni itt oldal, tehát hogy itt nem fognak elmenni, hanem bemennek az iDefenderre. Itt viszont szerintem tovább fognak menni. Tehát erre jönnek azért lesz valószínűsége. Sárkányok ellen itt az Air Defense. Itt lerúgnak Leadni spellt, akkor még mindig itt van, az Archer-tában már sebezve, viszont még mindig itt van 2 darab, egyik ilyen Luffy-t átraknám oda. Ezt most akkor gyors megcsinálom. Egy Luffy-t áthelyez, valami erősebb innen. Középen nem olyan fontos a védelem, hogy egy rétegül fel, az most jó. És akkor még mindig itt lesz egy Luffy, egy fekete Luffy, és itt lesz még 2 Air Defense, de szerintem a középsőre fognak menni. Így nem fognak erre a sárkányokat bereszteni. De akkor mondjuk az Air Defense többességük van. Ha innen támadok gigantokkal, viszont itt a legvalószínűbb, mert itt a leggyengébb a fal, csak 2 réteget kell áttörni, ezt és ezt. Látod, hogyha most kiveszem ezeket a falakat, akkor. Itt lesz egy lik. És ide fognak bereszteni a gigantokat, de ha beterik a falat, a falba akarok. Viszont ha nem fogja betörni, akkor szerintem a gigantok oldalra fognak menni.
Szerintem oldalra fognak menni. Egyébként bomba, springtrap, sárkányokkal próbálkoznak innen. Már messze van az érdefen, de akkor 4 lufi, talán lesz egy sárkány, talán. De ez minket nem fog zavarni. Innen gigantokkal, nagyon esélytelen Teslák itt védelek végig amennyit. Egyébként Linus Pellet a Tesla nem fognak megsérülni. Akármilyen jó is, a Tesla nem sérülnek meg. Jó lenne. Egyébként csak ez könnyen ki lehet találni, még fognak itt lenni. Teslahoz. Mindegy. Ez lett volna jó elrendezés. A videó nagyjából ennyi lett volna. Ide akkor megnézem a csatát. És megnézzük egyet. Le3 csillagozták. Erről csinálni fogok egy videót. CV csaták. Ennyi fért bele a mai CV elrendezés videóba. Sziasztok!